Vörös Sándor, harmadik szimfónia, első rész. Madárka sír, madárka örül, még piros gerendái közül néz a hatalmas. Küld néki töretlen álmodat, míg magad vagy a vadász meg a vad, nem szűnhet kergefutásod, győznöd se lehet, vesznet se szabad, a hályogos sűrűség alatt vermed, hasztalan ásod. Kinyílik a táj, lehúnyódik a táj, az üresség öntözi szélét, a rét, a liget, itt mind a tied, de nem lelhetsz soha békét. Az élettelen avar is röpül, ne hidd, hogy a rögben alvas. Madárka sír, madárka örül, néz a hatalmas. A múlt se pihen, új percek méreg csöpjeiben elomolva őrzi részét. A holt vadlúd, bár tolla se lebben, röpül a zúgó szárnyú seregben, s röptében üli fészkét. A jövő nem vár, előre aradt. A most ömlő sugarak a holnapi gyermek rózsás bőréről csiripelnek. Ne kérd a veremtől jussodat. Te vagy a vadász, és te vagy a vad, s távol a hatalmas, az is te magad. Ő odafönn merev csillámú közöny, és sorsba burkolt lénye idelen rengés, mely sohasem pihen, s a két arc, az igaz és a van, összefordul mámorosan, mint a nap meg a tenger, nézi egymást ragyogó szerelemmel, küld néki töretlen álmodat. Mert szíved éber álma, mint légen a pára, átlódul a pályán, s fönn sajog a menny hajnal koronáján. Madárka sír, madárka örül, még piros gerendái közül néz a hatalmas. Kereplőként űzött körbe magad, rab vagy, de keserved álma szabad, s igazad az álom, a röpke. A szikla, ha rávésed jajodat, többé nem szikla, élő te magad, s föllibben a fellegekbe. Kinyílik a táj, lehúnyódik a táj, az üresség öntözi szélét. Sugarak izzó füzére alatt meglelheted százszor sírodat, mégsem lelhetsz soha békét. Az élettelen avar is röpül, ne hidd, hogy a rögben alhass, szélkörme kapar a sír körül, és vallat a fény, a hatalmas. Te vagy a vadász, és te vagy a vad, s a pálya is, minden te magad. Madárka sír, madárka örül, piros gerendák közül kidagadva, tág szemmel nézel magadra.